elsődleges mezők, harmadik rész. Bár sokat tudunk a fényről, de még mindig tartogat meglepetéseket arról, hogyan is működik valójában. Az elsődleges mezők most következő részében megfejthetjük a fény szerkezetét, amely más rejtélyeket is megold, melyek évszázadokig összezavarták a világ legnagyobb elméit. Látni fogod, mi rejtőzik a fény kettős természete mögött. Megmutatom, miért is viselkedik a fény részecskeként és hullámként egyszerre. Más szavakkal be lesz bizonyítva, hogy a fény szétválasztható egységekből, fotonokból áll, ugyanakkor hullámjellegzetességeket mutat. Látni fogjuk, hogy ugyanaz a felépítése minden elektromágneses sugárzásnak, valamint az anyagnak is. A magyarázat összeegyeztethető az elhíresült kétréses kísérlettel, amit most már mindenki megérthet. A kétréses kísérlet az alapja a kvantumfizikának, aminek igen nagy befolyása van a jövő kvantumszámítógépeire ugyanúgy, mint sok jövőbeni technológiára, ami erre a tudásra fog épülni. Néhány jövőbeni technológia már létezik, de ezekről csak az elsődleges mezők 7. részében lesz szó. Ebben a részben a következők kerülnek terítékre: élelhajlás, egyréses elhajlás, kétréses elhajlás, és sok más tulajdonsága a fénynek, továbbá az elektromágneses sugárzásnak. A dologban az az érdekes, hogy a magyarázat történetesen igen egyszerű, és ahogy vártad, az elsődleges mezők elméletére épül. Kezdjük is el felgombolítani a fonalat. A kétréses kísérlet bemutatása során láthatunk vörös lézert, sárga lézert és zöld lézert. Különböző hullámhosszokat, vagyis különféle színeket használva megfigyelhetjük, hogyan megy át a fény ugyanazon a két résen. Ez a kísérlet mutatja a fény hullám természetét. Emellett más kísérletekből már tudjuk, hogy a fény elkülöníthető egységekből, vagyis fénykvantumokból, más néven fotonokból áll. Figyeld meg a 3 szín mintájának változását. Ez egy fontos nyom. Az egy él körüli fényelhajlásnál rendkívül érdekes mintákat látunk a borotva penge körül. Ez egy másik nagyon fontos nyom. További fontos nyomokra bukkanhatunk a folytonos spektrumú fény egyréses kísérletének elvégzésekor. Az elektronokkal végzett kísérletek szintén fontos nyomokat hagytak, melyek segítenek felderíteni ezt a rejtélyt. Ez a táblázat mutatja a frekvenciát, a hullámhozt és az elektromágneses sugárzás energiaszintjeit. Ez ismét egy nyom. Ez a diagram minden elektromágneses sugárzás elektromos mezőjét és mágneses mezőjét mutatja. Ez megint egy használható nyom. Itt van egy szerkezeti egység, vagy másképp egy elektromágneses sugárzás kvantum. A vörös mező északi polaritású, a kék mező pedig azzal ellentétes polaritású. Aztán itt láthatjuk, ahogyan ez a szerkezeti egység illeszkedik az elektromágneses sugárzás diagramjába. Tehát a mezők méretei az elektromágneses sugárzás hullámhosszát határozzák meg. Egy mező mérete megegyezik az egy ciklus hullámhosszával. A mezők közepe, vagyis a foton a tengely azon pontján van, ahol a hullámvonalak metszik egymást. Most pedig bepillanthatunk a foton belsejébe, hogy láthassuk a belső áramlásokat, és ez ugyanígy vonatkozik minden elektromágneses sugárzásra is. A zöld gömb jelenti a fotont.
Láthatjuk egyszerre a foton mágneses mezőinek belső áramlásait, valamint a foton több más nézetét. A kép a jobb felső sarokban mutatja, hogy mindez hogyan kapcsolódik a mi vákuumkamrabeli kísérleteinkhez. Ugyanazok az áramlások dolgoznak, mint a vákuumkamrában. A foton magja körül találjuk a tálalakú mágneses mezősugárzókat, melyekről az elsődleges mezők második részében volt szó. Aztán, ahogy nagyítjuk a foton központi részét, láthatjuk a váltó és folytógyűrűket. Aztán vedd észre, hogy a beérkező áramlás nem csak részecskéket tartalmaz. Minden sodródó részecske saját tálalakú mágneses mezőtérrel bír, mint maga a foton. Ugyanazzal az egyforma tálalakú mágneses mezővel rendelkeznek. Ezek a sodródó részecskék igazából nem is részecskék, inkább sűrített energiaegységek. Ezek az áramló energiaegységek ugyanolyan belső áramlásokat tartalmaznak, mint maga a foton. A foton egy sűrített energiaegység, mely további áramló sűrített energiaegységeket tartalmaz, melyek további áramló sűrített energiaegységeket tartalmaznak. Mennyi szint van lefelé, ami ismétlődik újra és újra? Nem tudjuk. A zöld kör ezen a képen az energia koncentrációja, ami maga a foton. De amint látod, a foton sokkal több, mint sűrített energia a foton mezőterének a közepén. Ahhoz, hogy a foton tényleges méreteit megkapd a mezőihez képest, a váltógyűrűt kell meghatározni. Ez a kép segít megérteni a rendszert, de nem egy méretarányos modell. A valóságban a foton sokkal kisebb, mint a mezői, ám ez az arány sokkal jobban mutatja a foton belsejének működését. Miután a beérkező energiaegységek elérik a váltógyűrűt, azon áthaladva csapdába esnek, és ezt a zöld mező jelzi. De ahogy láthatod, néhány fogjulejtett energiaegység megszökik a foton egyenlítőjénél, majd ismét visszakerül a váltógyűrűnél. Ez ugyanaz a minta, mint amit a vákuumkamrabeli kísérleteknél megismertünk. Akkor most vegyünk elő egy fotont a mezőivel együtt, és rakjuk sorba őket. Emlékezz, az itt vörössel és kékkel bemutatott mezők valójában láthatatlanok. A zöld gömbök maguk a fotonok. A vörös mezők az északi mágneses polaritást, a kékek pedig a délit jelentik. Ezek természetesen vonzzák egymást, a tér a fotonok között lényegében a felépülő mező következménye. Most a fotonok elhaladnak mellettük, de mezőik átmennek rajtuk. A való világban a fotonok természetesen egy kicsit elkanyarodnak, mert a mezőik belénk ütközve elakadnak. A fotonok a mezőik terébe kerülő akadály miatt kanyarodnak akkor is, ha maga a foton nem ütközik az akadálynak. Ez az, amikor a fény elhajlik egy tárgy mentén. Ne feledd, minden foton belső áramlása a bal alsó sarokban láthatóak szerint zajlik. Ismét látható az elektromágneses sugárzás diagramja, ami teljesen megegyezik a fotonokkal és mezőikkel.
A gömb, amit a plazma kitölt, a vákuumkamrában ugyanolyan felépítésű, mint a foton. Vegyük a fehér fotonokat, vágjuk fel 6 különböző hullámhosszra vagy színre. Itt látod a fotonok egymáshoz viszonyított méretét és forgási sebességét. Ez az animáció nem méretarányos modell, csak egy közelítés, hogy könnyebben érthesd az alapelméletet. Fontos megjegyezni, hogy a kisebb foton nagyobb sebességgel forog. Ez vonatkozik valamennyi elektromágneses sugárzásra is. A lila foton rövidebb hullámhosszú, mint a vörös foton, a forgási sebessége viszont nagyobb. A lila foton nagyobb energiaszinten van, mint a vörös foton. A rövidebb hullámhoz magasabb forgási sebességet jelent. Minél kisebb a foton, annál nagyobb az energiaszintje. Ez a logika igaz az összes elektromágneses sugárzásra is. Természetesen a foton hullámhossza és a mezőmérete között is van összefüggés. Egy gyors ismétlés a foton belső áramlásairól, mielőtt tovább megyünk. Ez az áramlást ábrázoló diagram jellemzi az elektromágneses sugárzást is. Még egyszer figyeld meg a hullámhossz és a mezőméret összefüggését. Itt láthatóak a fotonsorok mezői a megfelelő hullámformákkal fedésben. Itt tisztán láthatod, hogy az elektromágneses sugárzásgörbék tisztán illeszkednek a foton mezőihez. Most a piros és a kék polaritású mezőket láthatod. Itt azt láthatod, mi történik, ha fotonok haladnak át az üvegen. Figyeld meg, ahogyan összenyomódnak a mezőik áthaladásakor. Jusson eszedbe, hogy a mezők történetesen láthatatlanok. Van egy sor fotonunk, amiket el fog nyelni az üveg. Rakjunk egy fotonhoz fénysebességmérőt, hogy ellenőrizhessük, hogyan változik a sebessége. Nézd meg, a foton lassít, mikor találkozik az üveggel. Aztán a foton visszagyorsul a teljes fénysebességre, mikor kilép az üvegből. A többi foton a sorban szintén visszagyorsul a teljes fénysebességre. Miután kiléptek az üvegből, visszarendeződik a normál mezőtávolság. Most látni fogjuk a versenyt két fotonsor között. Közülük csak egyik halad át az üvegen. Figyeljük meg, hogy az alsó sorban a fotonok összenyomódnak, amint találkoznak az üveggel.
Amikor pedig kilépnek az üvegből, az összenyomódott mezők elrúgják magukat az üvegtől, és visszanyerik a teljes fénysebességet. Indítsunk el egy másik versenyt a fotonsorok között. Még egyszer láthatjuk, hogyan nyerik vissza az összenyomott mezők az alakjukat, amint kilépnek az üvegből. Visszanyerik a teljes fénysebességet. Ez az összenyomott mező a felelős a száloptika meghajlásáért, mely a bal felső sarokban látható. Tehát ahogy a fotonok és mezőik áthaladnak az üvegen, összenyomódnak, mint egy rugó. Aztán ez a fotonrugó, ahogy kilép az optikai szálból, visszanyeri az eredeti alakját, enyhén visszarúgja az optikai szálat. Szóval, mint láthatod, a fény valójában tolja az üveget, amint kilép belőle. Akkor is, amikor erről a képernyőről származó fotonok elindulnak a retinánk felé, elnyomják a képernyőt, amint elrugaszkodnak, hogy visszanyerjék eredeti, nem összenyomott alakjukat. Ismét, a foton mezőjének mérete meghatározza a fotonhullám hosszát. Itt láthatod a jellegzetes hullámformákat, amik a látható fényt és elektromágneses sugárzást is jellemzik. A valóságban ilyen hullámforma nincs is. A hullámforma hasznos, amikor elektromágneses sugárzásról beszélünk, de a fény más, ugyanis semmilyen hullámformát nem mutat. A fény nem mozog fel és le. Ez nem így kígyózik. Még egyszer, a hullámhoz megegyezik a mezők méretével. Ezen a képen a felső sorban nagyított, sematizált fotonok láthatók, láthatod a forgási sebességeiket és nagyságukat egymáshoz képest. Ki kell hangsúlyozni, hogy ezek a fotonok nem teljesen gömbök, valójában inkább energiakoncentrátumok. Hasonlítanak a vákuumkamrabeli labdaplazmához.
Most pedig látni fogjuk, hogy a különféle hullámhosszú fotonok különféle szögekben törnek meg. Másképpen mondva, a fehér fény egy prizmán áthaladva színskálát hoz létre. Ebben az animációban az idő átmenetileg megállt, a fotonok is állnak, hogy jobban láthassuk az üveg okozta hatást. A fotonsor mezői, ahogy belépnek a prizmába, a más színű sorok más szögben törnek, hajlanak meg. Aztán, amikor kilépnek a prizmából, ismét különféle szögekben hajlanak meg a hullámhosszúktól, azaz a színüktől függően. Világos, hogy az üvegprizma felületén a fehérrel jelölt fotonmezők megtörnek. Most ezekre koncentrálunk. Most két fotont fogunk figyelni, melyek mezői áthaladnak az üvegprizmán. Láthatod, hogy a lila fotonmezői jobban megtörnek az üvegprizmába lépéskor, mint a vörös fotonmezői. Aztán, mikor kilépnek a fotonmezők az üvegből, a lila fotonmezői jól láthatóan élesebb szögben törnek. Most kinagyítjuk a fotonmezőket az üvegprizmába hatolásakor. Tisztán láthatod, hogy a lila fotonmezők élesebben törnek, mint a vörösek. Ez egyszerűen a méretük miatt van. A kisebb méretű mezők élesebben törnek. Mivel a mező mérete arányos a hullámhosszal a valós életben is, így törik a fény az üvegprizmán. Most nézzük a vörös fotonmezőit, amint az üvegprizmába lépnek. Vedd észre, ahogyan a mező vonalának eleje először eléri az üveget, az eltorzuló mező eltéríti eredeti irányából a fotont. Majd amikor teljesen belép, egy sűrűbb, de kisebb mezőt láthatunk tovább haladni. Kilépéskor a sűrített mező visszanyeri eredeti alakját. Mivel a foton a kilépéskor visszanyeri a mező eredeti méretét, a növekedés elnyomja őt az éltől, és ez megint megváltoztatja a haladás irányát. Nézzük még egyszer a lila és vörös fotonok mezőit, ahogyan áthaladnak az üvegprizmán. Most már tudhatod, valójában miért is törik meg a fény, valahányszor áthalad az üvegen vagy más átlátszó anyagon. Ez egészen egyszerű, ha már tudod, hogy is épül fel a fény a fotonokból.
Még egyszer rápillanthatsz a foton ellentétes polaritású mezőire. Itt van néhány sor foton és a ráigazított hullámgörbe. Most toljuk egymáson a két sor fotont. Mikor a hullámgörbék pont átfedik egymást, azt mondjuk fázisban vannak. Amikor pedig a görbék nem fedik egymást, akkor nincsenek fázisban. Amikor a fotonok fázisban vannak, a vörös polaritású mezők egymás felett vannak, ugyanúgy, mint a kék mezők. Ez az energiák összeadódásával jár, a foton fényesebben ragyog. Ezt hívjuk konstruktív interferenciának. Amikor a fotonmezők ellentétes fázisban fedik egymást, azaz az ellentétes polaritású mezők vannak egymás felett, akkor a vörös mezők energiaáramlásai kioltják a kék mezők áramlásai. Ez azt eredményezi, hogy a fedésben lévő fotonok nem bocsátanak ki fényt. Más szavakkal, a fotonok ellentétes fázisban vannak. Ezt hívjuk destruktív interferenciának. Ahogy toljuk egymásra a fotonokat, hol konstruktív, hol destruktív interferenciát látunk. Ezért a fény hol kialszik, hol fényesebben ragyog a lézeres kísérleteknél. Láthatod, ez nem egy egyszerű ki-be állapot. Minél nagyobb azonos mezőrész fedi egymást, annál fényesebben ragyog a foton. Minél közelebb vannak az ellentétes fázishoz, annál jobban sötétülnek a fotonok. Ez az oka, hogy nem elváló éleket, hanem interferencia mintákat látunk. A jelenség miatt a világos interferencia minták fokozatosan átmennek a sötétbe.
Vegyünk 2 panelnyi fotonmezőt. A jobb oldali mezők paneljét forgatjuk. A valóságban az átfedésben levő ellentétes mezők egyáltalán nem bocsátanak ki fényt, de sajnos a szoftveremmel ezt nem tudom bemutatni. De ettől még értheted. Figyeld, mi történik az egyik panel forgatása során. Most nézzük meg az élelhajlást. Figyeld meg az érdekes mintát a penge szélei körül. Ez az animáció egy fotonágyút mutat, mely csak sorban lövi ki a fotonokat a sárga érre. Amint a fotonok mezői beleütköznek az élbe, azonnal elhajlanak. A foton maga elhalad az él mellett, de az útja megváltozik, ahogy a mezői keresztezik az élt. Ahogy különféle közelségben haladnak el a fotonok az él mellett, más-más mértékben törve egy legyezőt képeznek. Aztán, ahogyan ezek a fotonok keresztezik egymást, különféle interferencia minták keletkeznek. Ez az oka a penge élei körül kialakuló barázdáknak és más interferencia mintáknak.
Most a rés elhajlást fogjuk tárgyalni, mely lényegében két párhuzamos és nagyon közeli élmenti elhajlást jelent. Amint láthatod, minél szélesebb a rés, annál kisebb a minta. Az áthaladó fotonok nagyobb százaléka hajlik el a szűkebb rés mentén, mint a szélesebb résen való áthaladáskor. Így a szélesebb résen áthaladó fotonok kisebb százaléka lép reakcióba az élekkel, mint a szűk rés esetén. Ez a bemutató az MIT-n készült vörös lézer segítségével különféle szélességű résekkel. A résnövelés csökkenti a minta szélességét. A rés csökkentése növeli a minta szélességét. Ismét egy fotonágyút látunk, csak most úgy van beállítva, hogy két sor fotont lő ki. Az egyetlen rés egy teljes legyező mintát képez a fotonok mezőiből. Most pedig nézzük két rés esetén mi történik. A távolságot a két rés között változtathatjuk, hogy láthassuk, hogyan hat ez az interferencia mintákra. Ezek az interferenciák hol kioltást, hol pedig erősödést eredményeznek. Most már tudod, mi az oka a fény kettős természetének. A mezők a foton körül nyilvánvalóan a fény és minden más elektromágneses sugárzás hullámviselkedéséért felelősek. Ám van itt még egy probléma a kétréses kísérletnél, amivel foglalkoznunk kell. Az interferencia jelenség akkor is létrejön, ha csak egyetlen foton megy át két résen. Úgy tűnik, hogy a foton vagy elektron önmagával interferál. Ez hogy lehet? Amit ezidáig láthattunk, az a valódi mezőszerkezet egyszerűsített változata volt a könnyebb érthetőség kedvéért. Sokkal nagyobbak ezek a mezők, mint amit eddig láttál. Most ez kicsit bonyolultabb lesz, amint elkezdjük megvitatni, ahogyan ezek a mágneses terek átfedik egymást és kölcsönhatásban vannak egymással. Itt van újra a foton és a körülötte levő mezők. Ám a valóságban ezek az elektromágneses mezők túlnőnek a jelzett határokon. Sokkal messzebbre is van hatásuk, de minél jobban eltávolodunk a fotontól, annál kisebb ez a hatás. Most láthatod a vörös mezőt, ahogyan kiterjed az eddig tárgyalt határain túlra. Még egyszer hozzáteszem, sokkal gyengébb a jelzett határain túl, mint azon belül a fotonhoz közel. Most a kék kiterjesztett mezőt látod. Minél jobban távolodsz a fotontól,
annál gyengébb ez a mező. Figyeld meg a hasonlóságot a hidrogén 421 hullám működésével. Most 2 fotont látsz. Most láthatod a kiterjesztett elektromágneses mezőjét a 2 fotonnak. Láthatod, ahogy ezek a megnövelt mezők átfedik egymást. Itt megfigyelheted a fedésben levő kiterjesztett mezők drótvázát. Ismét érzékelheted, ahogyan a kiterjesztett mezők átfedik egymást. Vegyünk még néhány fotont a mezőikkel együtt, hogy egész sort kapjunk belőlük. Itt láthatod egyetlen foton kibővített elektromágneses mezőjét. Most már 2 kibővített elektromágneses mezőt látsz. Most láthatod mindnek az elektromágneses mezőjét. És már érted is, miként kerültem eddig ezeket a kibővített elektromágneses mezőket. Ahogyan ez az átfedés létrejön, az nagyon fontos akkor, amikor meg akarod érteni a kétréses kísérletet és azt, hogy az anyagban miért is olyan erősek a kötések. Most már értheted, ezek az elektromágneses mezők hogyan terjednek ki és hatnak messze a fotontól épp úgy, ahogy a nap mezői kiterjednek és hatnak messze a naptól. A nap mezői túlnyúlnak a Plútón, és még abban a messzeségben is sodor a napszél töltött részecskéket. Teljesen jó, ha úgy gondolsz a napra, mint egyetlen gigászi fotonra. Ismét itt a fotonunk a kiterjesztett elektromágneses mezőivel. A fizika egyik legérdekesebb kísérlete a kétréses kísérlet. Ez idáig nem volt kielégítő magyarázat az interferencia mintára, amit egyetlen foton vagy elektron okoz a réseken áthaladva. Ez olyan, mintha az elektron vagy a foton önmagával interferálna. De éppenséggel ez az ellentmondás feloldható, amint nem csak úgy gondolsz a fotonra és az elektronra, mint egyetlen sűrített energialabdára. A fotonok és elektronok elektromágneses mezői ennél sokkal nagyobbak, és ezekben a mezőkben mindenhol energia áramlik. A foton vagy elektron, amikor áthalad az egyik résen, a kiterjesztett mező energiájának egy része a másik résen halad át. Ez az energia interferál az első résen átjutott foton vagy elektron energiájával. Ez az, amiért a foton vagy elektron önmagával interferál. A hírhedt kétréses kísérlet rejtélyének leple lehult örökre.
és ezzel vége az elsődleges mezők harmadik részének. A jelenleg 7 részesre tervezett sorozat alapja az elsődleges mezők elméletnek, és megmagyarázza a világot, melyben élünk. 3 részen túl vagyunk, még 4 lesz. Ebben a részben ismerkedtünk a foton elektromágneses sugárzásával, és azzal, ahogyan az elektromágneses mező körbeveszi őket. Láttuk az okát a konstruktív és destruktív interferenciának. Bemutatásra került, hogy ha a fotonok azonos polaritással kerülnek fedésbe, az konstruktív interferenciát okoz, és a foton sokkal fényesebben ragyog. Amikor ellentétes polaritású elektromágneses mezők kerülnek egy vonalba, azok kioltják egymást és elsötétítik a fotont. Megismerhettük az okot a destruktív interferencia mögött. Láttuk a penge élén, hogy hajlanak meg a fotonok mezői, és hoznak létre érdekes, a képen is látható interferencia mintákat. Megvizsgáltuk az egy darab foton réselhajlását. Láttuk az okot, amiért az üvegbe lépő fény lelassul, kilépéskor pedig visszanyeri az eredeti sebességét. Aztán megérthettük, hogy az üvegszálból kilépő foton mezője visszarúgja a szálat, ahogy a mező kiterjeszkedik és visszanyeri a foton az eredeti sebességét. Megismertük az igazi okot, miért törik a fény az üvegen a be- és kilépéskor. Láttuk, hogyan függ a fénytörés szöge a mezők méretétől. Mikor legközelebb szivárványt látsz, jusson eszedbe, milyen szép is a tudomány. Végre megoldottuk az elhíresült és sokáig rejtélybe burkolózó kétréses kísérlet talányát.
Az elsődleges mezők 4. részében az anyag atomi szintű szerkezetével fogunk foglalkozni. Most kezd igazán érdekessé válni a történetünk. Az elsődleges mezők teljesen új elmélet, ami megmagyarázza azokat az alapvető erőket, melyek formálnak minden anyagot mind az atomi, mind a galaktikus szinteken. Az elméletet és a fogalmakat, melyeket a film tartalmazott, David Alan LaPointe alkotta és mutatta be. Magyar szöveg: Rausz Zoltán, narrátor: Fellegi Lénárd. Elsődleges mezők, 3. rész.